A telefonnál Sors Zoltán Marosvásárhely független polgármester jelöltje. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ön hogyan értékeli, milyenek most a körülmények a marosvásárhelyi iskolákban? Amit megállapíthat minden gyakorló szülő, hogy a legtöbb esetben sajnos az osztály kell megoldja az osztálytermek felújítását. Ugye erre nincs semmilyen segítség vagy garancia a Városháza részéről, illetve ugyancsak a Flória rendszernek köszönhető, hogy jelenleg nagyon alacsony, mindössze 10 lejt költ a város per gyermek évente a higiéniai felszerelésekre, legyen szó szappanról, akár vécepapírról vagy papírtörlőről, már ne is álmodozzunk. Tehát jelenleg azt mondhatni, hogy jelentős lemaradás van a marosvásárhelyi iskolák ellátásában, fejlesztésében, és itt mindenképpen sürgős beavatkozásra lesz szükség. Nyilvánvalóan ez októbertől egy prioritás lesz számunkra a sikeres választás esetén, hogy minimum megduplázni az iskolák tisztítására, higienizálásra fordított összeget, és elkezdeni az iskolafelújítási programot jövő évtől reális költségekkel és az osztálytermeket, a bútorzatot, illetve amiről szó volt, hogy a liceumokba digitális felszereléseket is vásárolnánk a városi költségvetésből, ezzel biztosítva, hogy felzárkozzon Marosvásárhely a digitális oktatás követelményeihez, a 21. századhoz. A jelenlegi vírushelyzetben hogyan lehet a választásokat megszervezni az oktatási intézményekben, úgyhogy a diákok és a pedagógusok is biztonságban legyenek? Mi azt kértük, és nyilván a minisztériumnak fontos ezt eldönteni, hogy ugye szeptember 27-én a választó körzetek egy jelentős része az iskolákban, Marosvásárhelyen az iskolákban lesz elhelyezve, és fontosnak tartjuk, hogyha 27-én van a választás, akkor legalább 2 nap, 28 és 29-én ne legyen oktatás, ezeket az intézményeket lehessen fertőtleníteni, felkészíteni, és csak utána kezdődjön újra az oktatás, de mindenképpen fontos az, hogy megtörténjenek a helyettossági választások, és végre Marosvásárhelyen egy új rendszer kezdődjön, amelynek az a lényeg, hogy Marosvásárhely egy élhető város legyen, és odafigyeljünk a valóban fontos dolgokra. Sors Zoltán Marosvásárhely független polgármester jelöltjének köszönjük a tájékoztatást!